Azt gondoltam, hogy így a konferencia végén egy laza levezető előadás lesz az, hogyha kommunikációról beszélünk, de Attilának az előadása meg a végén a kérdések olyan szintre emelték ezt a témát, hogy azt hiszem, hogy talán most érünk el a végén az egyik legfontosabb kérdéshez, vagy legalábbis az egyik fontos kérdéshez, ami megoldásokat és válaszokat is jelent a számunkra. Attila nagyon jól fölvezette két szempontból is azt, amit én mondani szeretnék. Az egyik az erdő alapú gazdaság fogalmának a kimondása és bevezetése. A másik pedig az a kérdés, föltevés, hogy miért nem férünk hozzá ezekhez a túltartott, miért képződött túltartott állományok, miért őrződik meg a faanyag az erdőbe, miért nem férünk hozzá, miért nem tudjuk ezt kitermelni. És ugye Miklós tovább vitte ezt a dolgot. Ennek az egyik oka, nyilván van ennek technológiai, van ennek kapacitásbeli, van ennek szabályozásbeli egyéb, de egyik oka az, hogy jelen pillanatban a társadalom, a magyar társadalom és az európai társadalom nem fafelhasználás barát. A fakitermelés kifejezetten negatív cselekmény. Én 20 éve dolgozom erdészeti ágazati kommunikációban, és máshol sem szól az a 20 év, mint megmagyarázni a társadalomnak azt, hogy a faanyag felhasználás, a fakitermelés nem egy gyilkosság, a faanyag felhasználás az pedig nem egy merénylet a bolygó ellen. Jó, akkor még próbálok beszélni vetítés nélkül. Hogy ez mennyire így van, és hogy egyébként mennyire van a kezünkben eszköz, és mennyire tudunk fordítani ezen az egész gondolatsoron, hogyha akarunk, azt például a saját szakmai munkámból alá tudom támasztani egy példával. Én a budapesti erdészetnél kezdtem dolgozni 2003-ban, amikor azzal szembesült az erdészet, hogy nem tud több fát termelni, körülbelül 10 000 köbmétert vágott az erdészet, nem tud fát termelni, mert a Nagykovácsi út mellett odaláncolják magukat Sebeők János és társai, parlamenti vizsgálóbizottság száll ki, hogyha Budapesten fakitermelés történik. Ez volt a helyzet 2003-ban. 2008-ban ugyanez történt Budakeszin, Telkin, és 2013-ban már Bajnán és a Valkói erdészetnél. 2022-ben, 2020-ban, 2022-ben pedig ugyanezek a kérdések fölmerülnek Pécsen, fölmerülnek Szeged mellett, fölmerülnek Szombathelyen, vagy éppen Sopronban. Tehát az a, mondhatnám Miskolcot is, vagy Eger, bocsánat. Tehát az a gondolkodásmód, ami a faanyaghoz való hozzáférést megnehezíti, az bizony városi központokból kiindulva, a lakosság városiasodásával párhuzamosan szépen terjed az egész országban. És ne legyenek illúzióink, ez nem lesz sokkal könnyebb. Ezen a, hát most zöld vagy nem zöld mozgalmak nem segíteni fognak. Nem lesz könnyebb, hiszen a lakosságnak a 60-70%-a hamarosan már városi körülmények között él, és egyre kevésbé fogja érteni azokat a folyamatokat, amit mi igyekszünk elmagyarázni nekik. Én egy olyan, akkor elkezdem mondani az előadást, és majd megjön hozzá az ábra, de egy olyan megoldást, egy olyan sikeres történetet szeretnék bemutatni, ami azt mutatja, hogy igenis vannak lehetőségeink az erdő alapú gazdaság érvkészletét használva, kommunikációs eszközként használva van lehetőségünk arra, hogy a társadalmi hozzáállást alakítsuk, befolyásoljuk. Az Erdőmánia egy TV2-n futó magazin és egy mellé épülő közösségi média tartalom összesség. De mielőtt rámegyünk arra, hogy mi is ez a magazin, és mik az eredményei, mik a tapasztalatai, előtte két szót mondanék arról, hogy miért fontos az, hogy erdő alapú gazdaságról beszélünk. Ez egy teljesen új fogalom. Lehet, hogy kommunikációs szempontból mondom. Szakmai körökben valószínűleg elhangzott, meg mindenki hallott arról, hogy erdő alapú ipar, ez nemzetközi szinten sokfelé előfordul, erdő alapú gazdaság. De az, hogy mi magunk gondolkodását hogyan kell megfordítani, és hogy a nyilvánosság felé ez megjelenjen,
az igazából egy teljesen új fogalmat kellett bevezetni az ágazati kommunikációba. Ez 2019-2020-ban jelent meg először az Agrárminisztérium nyilatkozataiban és szóhasználatában, de aztán viszonylag hamar sikerült átvinni a gyakorlatba is. A Soproni Egyetem a legutóbb már fagazdálkodási kerekasztalt szervezett. De az, hogy keressük ennek a fogalomnak a tartalmát, az mutatja, hogy 2 vagy 3 évvel ezelőtt még fagazdálkodásként apostrofáltuk, és utána jöttünk rá, hogy igazából lehet és kell is erdőalapú iparról, és azon túl erdőalapú gazdaságról beszélni. Magyarországon ezt ugye az erdőgazdálkodás, a faipar, beleértve a bútor, a kárpitos, a mindenféle egyéb kapcsolódó iparrészt, és hát alapvetően a szolgáltatás és azon belül is a turizmusnak azt a szegmenst kell ide érteni. A nemzetközi példákat említettem, erről rengeteg irodalom van, főleg azokban az országokban, ahol nagyobb a súlya és nagyobb a jelentősége az erdőre alapuló iparnak. Itt csak fölvillantom, hogy mondjuk Finnországban ez egy középiskolai tankönyvből származó előadás, tehát ők így állnak már hozzá az erdők létéhez. Most zárójelbe jegyzem, nálunk a erdőkkel kapcsolatos tananyag is kikerül lassan a természetismeret tankönyvekből, és ami benne van, az is arról szól, hogy hány nemzeti park van Magyarországon. De az, hogy a faanyag felhasználása és a faanyag megtermelése, az mondjuk klímavédelmi szempontból, ahogy Attila itt felsorolt, a szénmegkötési szempontból milyen alapokat teremt, arról sajnos Magyarországon nagyon keveset beszélünk. Pedig abszolút érdemes közösen gondolkoznunk, és ezt nemrég készítettem egy beszédtervet, ahhoz gyűjtöttem anyagot, és akkor láttam ezeket, vagy szembesültem ezekkel a számokkal. Csak egy példa, ha megnézzük az alkalmazotti létszámot, hát itt faipar van írva, de alapvetően az erdőgazdálkodás, fafeldolgozás, papírtermékgyártás és bútorgyártás, hát elmondhatjuk, hogy az erdőgazdálkodásban dolgozik, mit tudom én, 8-9 ezer ember Magyarországon, a fafeldolgozásban dolgozik 18-9 ezer ember, nem egy nagy szám. De hogyha azt mondjuk, hogy mi közösen gondolkozunk erdőalapú iparban és erdőalapú gazdaságban, akkor rögtön arról beszélünk, hogy 60 ezer foglalkoztatott és 60 ezer munkavállaló van ebben az ágazatban. Ugyanezt mutatja mondjuk a társas vállalkozások száma, ami egyesével erdőgazdálkodásra, fafeldolgozásra, stb. Ugye az ilyen néhány ezres számot jelenti, de hogyha egységesen nézzük, akkor már 9000 fölött van az erdő alapú, és ez még csak a erdőgazdálkodás és mondjuk úgy, hogy a faipari rész, a turisztikai részét az erdőnek nem is vesszük hozzá, de rögtön a gazdasági foglalkoztatási súlya annak, amit mi mondunk, rögtön meg sokszorozódik. És hát akkor így jutunk el ahhoz, hogy erdőmánia született egy olyan ágazati igényből, ami két oldalról egyrészt megfogalmazták azt az ágazati szereplők az egyik ilyen fagazdálkodási kerekasztal rendezvényen, hogy igenis szükség van arra, hogy a faipari és erdészeti ágazat közösen jelenjen meg a nyilvánosság előtt, és bemutassa azt a társadalomnak, hogy itt összefüggés van a között, hogy tehát lehet ellenezni mondjuk a Mátrában egy fakitermelést, de akkor nem lesz tűzifa, nem lesz parketta, nem lesz a építőiparnak faanyaga, soha Magyarországról, mindig is importból kell majd gondolkoznunk. A másik megjelent egy erdőgazdálkodási igény, ugye itt az elmúlt időszakban a fokozott faanyag iránti kereslet, az nyilván fokozott ellenállást is váltott ki a fakitermelés ellen, és rendszeresek voltak azok ugye még tüntetést is szerveztek a fakitermeléseket könnyítő rendelet ellen, és igazából nincs az ágazatnak olyan csatornája, ami a saját kezébe lenne, amiben az erdőalapú gazdaságnak a modern 21. századi érvkészletét be tudja mutatni. Tehát ebből a két igényből született meg a
tévés magazin műsor és egy közösségi média csatorna terve, ami kifejezetten azoknak szól, akik nem bennfentesek az erdőben, nem ismerik, nem kirándulnak, nem túráznak, ki sem mozdulnak a 8. kerületből, de ettől függetlenül az erdőknek a kezelése, az erdőknek a léte, a fatermékeknek a felhasználása nyilván az ő életükre is hatással van. A Erdőmánia magazinnak az alapja, és ezzel egy példát mutatunk be, hogy hogyan tud a 21. században felépülni egy kommunikációs piramis. Az alapja a közösség, a kereskedelmi tévén, TV2 kereskedelmi médiában futó magazin műsor volt. Ugye a kereskedelmi tévék alapvetően a 18-59-es korosztályra lőnek, de azért a mi szempontunkból a teljes népesség célcsoportnak számít, hiszen a fiatalok számára, de ugyanúgy az idős korosztály számára az a szemléletformálás, ami a erdő alapú gazdaság és a fa felhasználással foglalkozik, az nyilván releváns. Több csatornán fut, ugye említettem a TV2-t, emellett a másik az a legfontosabb csatornája a YouTube, de természetesen Facebook oldal, Instagram oldal és honlap is tartozik hozzá, ami alapvetően a TV2-es, tehát a TV-ben és a YouTube-on történő megjelenéseket támogatja. A műfaja, és ezt azért mondom, mert nagyon sokszor, ugye most is szakmai közönségnek beszélek, és nagyon nehéz a szakmai közönségnek bemutatni, hogy hát bizony néha le kell butulni egy picit, hogy a nagy közönség számára megértessük azokat az összefüggéseket, amiket itt nyilván ilyen szakmai aggyal megértünk, de ez egy könnyed tartalmú, egy magazinos formátum, de fontos az, hogy mindezek mellett ennek tartalmasnak és hitelesnek kell lennie. Az, hogy tartalmas és hiteles, azt a fő célkitűzések mutatják, és az, hogy ez működik, azt például az Attilával készített videó bizonyítja, ami egy bő 30 perces beszélgetés, 25 ezres megtekintésnél tart a YouTube-on mondjuk 2,5 hét alatt. Tehát az bizonyítja, hogy igenis, hogyha értelmes, fogyasztható módon igazán kemény, hardcore szakmai témákat mutatunk a társadalomnak, akkor van arra egy vevő réteg, el lehet juttatni az üzeneteinket, el lehet juttatni az információinkat a társadalomhoz. Az viszont, hogy ezek az üzeneteink milyenek, az nem mindegy, tehát itt nagyon fontos az, hogy nem egy bulvár műsort készítünk az erdőkről, nem az a cél, hogy nem tudom, celebek segítségével minél több embert mondjuk erdőjárásra biztassunk, hanem a cél az, hogy a szakmának az igazán komoly témáit hosszú távon rögzítsük, és elérhetővé tegyük az emberek számára. Tehát az erdőt az ökoszisztéma szolgáltatásokon keresztül mutatjuk be, kifejezett cél az, hogy a tudományos és a technológiai eredmények megjelenjenek, fontos cél az, hogy és azt hiszem, hogy ez a műsornak egyébként egy nagyon komoly küldetése, hogy az erdész és a faiparos szakmát, mint egy innovatív, elhivatott szakmát és közösséget mutassa be, és annak az eredményeit, tehát az asztalostól a kerületvezető erdészen át az erdészeti kutatóig mindenkit. És hát, ha már elkezdtük használni a 21. századi fogalmakat, akkor észre kell vennünk, hogy igenis van keresnivalónk, és be tudjuk mutatni magunkat, mint a körkörös gazdaságnak a gyakorlati megvalósulását. Ugye erről főleg az ilyen nagyobb üzemek használják is a kommunikációjukban, de egyébként a faipar vagy maguk az erdőgazdálkodók nem aknázzák ki az ebben rejlő lehetőségeket, ugyanúgy, ahogy a klímakvóta bevételekből valahogyan nem jövünk, ennek a kommunikációs részét se hasznosítjuk. Tehát fontos az, hogy a műsorban gyakorlati klímavédelem, a józan zöld gondolkodás és a cselekvő természetvédelem szemléletét közvetítjük. És hát mi, hogy ennek mi a van értelme és van eredménye, azt mutatja ez a néhány szám. Ugye 13 epizód ment le a idei nyáron, ezek közül
Ezek földolgoztak 63 különböző témát, köztük nagyon hangsúlyosan a fa felhasználással kapcsolatos témákat, és mi magunk is meglepődtünk, amikor a nézettségi adatokat megkaptuk. Ezzel a 13 epizóddal 1,7 millió nézettséget értünk el, hangsúlyozottan egy olyan nyári időszakban, ami tehát júliustól szeptemberig, tehát július-augusztusban, ami nem kifejezetten ilyen tévénézős időszak, ráadásul egy vásárolt szombati idősávban, tehát azt gondoltuk, hogy hát egyáltalán nem is érdemes, nem a TV magazin kedvéért csináljuk ezt az egészet, hanem hogy a YouTube-on legyen majd megfelelő videótartalmunk, de érdekes, hogy a TV2 szombati műsor struktúrájában is ilyen nézettséget ért el ez a műsor. És ami igazán érdekes, az az, hogy a TV2 elvárása így értékesített műsorok felé, hogy a tévénézők 1%-át leültesse a adott pillanatban a tévé elé. Most ez a műsor, ez folyamatosan 2-3 volt, hogy 4%-ot ültetett a képernyő elé. Átlagosan 2,6%-a a tévénézőknek ezt a műsort figyelte. Az, hogy ez egy értéket közvetít, az megjelent ugye a TV2-t azért ismerjük, egy kereskedelmi csatorna, de amikor azzal búcsúzott az átvevő szerkesztő, hogy ő megmondja őszintén, hogy végre egy értékes műsorral tudott foglalkozni, és ő nagyon örülne, hogyha folytatása lenne, vagy amikor azt láttuk, hogy az átvevő szerkesztő, aki egy kereskedelmi csatornába, vagy egy kereskedelmi műsorba készített filmünket, azt mondjuk ilyen 5 kör után vette át, ezt a témát, ezt az utolsó adásokat már minden változtatási kérelem nélkül átengedte, akkor azt láttuk, hogy igenis van helye ennek a információ átadásnak még a kereskedelmi csatornákon is. És hát emellé kezd el fölzárkózni a közösségi média. Az Erdők hetén, október első hetében indult be igazából a YouTube csatorna. Azóta már 150 a különböző videók, ugye most azt hiszem negyedik videó ment ki, minden héten egy-egy nagyobb témát dolgozunk föl. Ezek már elérték meghaladták a 150 ezeres megtekintést. Csak röviden az egyes adások. Szóval ez azt jelenti, hogy szombaton, nyári időszakban 130, 140, 170 ezer emberhez jutottak el ezek az erdészeti és faipari üzenetek, ugye itt az összes szám, és itt van az átlagos nézettségi genkénti epizód, vagy epizódonkénti nézettség. És hogy ez nem csak tévé, hanem közösségi média is, és hogy ebben kell gondolkoznunk a 21. században, néhány szám a kifejezetten nem cél, hanem támogató Facebook oldalról. Minden kifejezetten organikusan, tehát anélkül, hogy ezt különösebb hirdetésekkel, hatalmas pénzösszegekkel tudtuk volna építeni, organikusan néhány hónap alatt 6000-es követő létszámot sikerült, vagy 6000-es követő tábora állt föl a Facebook oldalnak, aki ilyen oldalt működtet hirdetés nélkül, az tudja, hogy ez azért nem egy rossz eredmény. És hát különösebben nem részletezve, de a fő számokat mutatva, egyes posztok, ez egyébként pont a érdekes módon ez a Mecsekerdő Bánáti Bazsarózsa megmentési programjának a posztja, ami a Facebookon 170 ezer emberhez jutott el, amellett, hogy a hasonló nézettséget produkált a TV2-n is. És hát ugye ugyanígy itt mellette az Instagram szintén egy 20 ezeres közönség. Ez azért fontos, mert teljesen különböző korosztályokat ér el. Tehát míg a Facebook oldal az elsősorban a középkorú réteget és az idősebb réteget, az Instagram a fiatalabbakhoz szól, és hát majd a következő az majd mondjuk a TikTok lesz, ami a még fiatalabbakhoz szól, hogyha oda is tudunk gyártani tartalmakat. Még a social médiáról, tehát a közösségi médiáról egy gondolatot, hogy milyen ereje van. Ugye most itt beszélünk mondjuk 1,7 millió nézőről, meg beszélünk 170 ezeres poszt megtekintésről, de egyetlen
amit már nem is tudunk követni, csak a folyamat érdekes, hogy egy posztolás a megosztásokkal, a különböző szervezeteken keresztül hogyan növeli meg az adott témának a láthatóságát. Ugye ez megint csak azt hiszem, ez a Bazsarózsás posztnak egyik posztnak a példája. A saját oldalunkon 13 ezer emberhez jutott el, de amit látunk és nyomon tudunk követni megosztásokon keresztül a végén, az több mint 50 ezer emberhez jutott el ugyanaz az információ. Tehát ez a közösségi média hálózatosságának a kihasználása, ahol meg lehet többszörözni, akár négyszerezni, ötszörözni az adott információ hasznosulását. És hát csak nagyon röviden a végén, hogy mindenhez kell egy jó és érdeklődő arc, kell egy olyan ember, egyébként ő egy erdőjáró valaki, aki azzal, hogy kimegy és szó nélkül mondjuk farigcsál az erdőben, ugye ez a bushcraftnak tehát nem is mondja el, hogy mit csinál, de egy év alatt mondjuk 100 000-es követő tábor épül föl az Instagramon, mert az embereknek azért van valami, tehát igenis kíváncsiak erre a témakörre, de az egy nagyon fontos szempont, hogy egy örök laikus, és ezt azért mondom ebbe a szakmai közönségben, mert többeknél jártunk forgatáson, és bízom benne, hogy többekhez menni fogunk, de ez egy fontos rész, hogy nem mi szakemberek próbáljuk elmagyarázni a társadalomnak, hogy na, mit és hogyan kell csinálni, hanem van egy laikusunk, aki rákérdez, aki érdeklődik, aki el tudja mondani és lefordítja hitelesen, szeretetből és elkötelezettségből lefordítja az emberek számára a mondandónkat. És hát kellett hozzá nyilván egy olyan stáb, aki hajlandó volt bemenni a méhkaptárba, meg evezni, meg nem tudom. És hát ugye nyilván ehhez kell az ágazati elszánás és szándék, ami nélkül igazából semmi értelme, mint műsorgyártók, meg mondjuk úgy, hogy kommunikációs szellemi műhely erőlködhetünk, hogyha ezt az ágazat nem tartja fontosnak, és nem akarja, nem érzi a magáinak. Egyrészt szakmai partnerekre van szükség, akik bemutatják az innovációikat, akik elmondják azt, hogy náluk, nem tudom, 50% az ipari fa kihozatal, és teljesen, és hogy ezt hogy érik el. Kutatók kellenek, akik a társadalom számára rezonáló hívószavakat tudnak használni, és nyilván mindezt valahogy finanszírozni kell. Ez mindig a legnehezebb kérdés, és mindig mindenki szemérme, jaj, hogy most akkor pénzt kér az ember erre vagy arra, de azt gondolom, hogy, és azért örülök neki, hogy elmondhattam ezt az előadást, mert ez bizonyítja azt, hogyha fordít az ágazat anyagiakat és erőforrást arra, hogy bemutassa a saját tevékenységét, akkor igenis meg tudja értetni a társadalommal, hogy ő rá, mint erdőgazdálkodásra és faiparra szükség van. És akkor fogja tudni eladni a termékét, akkor nem fogják akadályozni a munkáját, akkor fog tudni árat emelni egy adott esetben, akkor fog tudni beépíteni olyan elemeket az árképzésébe, hogy kérem szépen, ez egy zöld termék, és fenntartható termék, és csak azért adom 15%-kal drágábban, mert így hozzájárulsz a bolygó klímájának a védelméhez. Viszont, hogyha az ágazat nem szán erre forrást, akkor, mint nagyon sok más kezdeményezés, ez is megveregethetjük a saját vállunkat, jól sikerült, köszönjük, de igazából átütő eredményt nem fog tudni elérni. Hogy mi folytatódhat 2024-ben, azt majd meglátjuk. Az mondjuk minden esetre beszédes, hogy a TV2 a mostani 3 hónap után a következő évre 13 epizód helyett, 20 epizódnyi helyet ajánlott föl, és ő mondta, és ő kérdezte, hogy nem lenne kedvünk egy nézettebb műsorsávban helyet vásárolni, mert úgy látja, hogy ez az ő nézet, és ő kőkemény üzlet, tehát ő, hogyha nem látja azt a TV2, hogy ő neki nem jön meg a nézettsége, és elveszíti az RTL klubbal szemben a nézettségi versenyt, akkor nem mond ilyet. De tavasszal, ősszel egy sokkal frekventáltabb műsoridőben egy
igazi tévézős idősávban kínálnak lehetőséget. Hát a közösségi média meg nyilván épül, az most december végéig folytatódik, azt gondolom, hogy jó a kezdet, decemberben teljesen máshol fogunk tartani, és igazából, hogy lesz-e folytatás, az teljes mértékben rajtunk múlik, a mi szakmáinkon, az erdőgazdálkodó és faiparban, turisztikában dolgozó szakmákon. Én bízom benne, hogy fogunk tudni jövőre is ilyen eredményekről beszámolni, és minél többekkel fogunk találkozni forgatási helyszínen is a következő időszakban. Köszönöm szépen a figyelmet!